Sziasztok, én Rekna vagyok, és itt lennék egy reakció videóval, annak hála, hogy elértük a 11 feliratkozót, és ez nagyon nagy öröm számomra, ezért készítek nektek egy reakció videót, aminek az a neve, hogy Szökik a málna. Tehát nézzük is meg, hogy miről van itt szó. Itt az emberke azt hiszi nagyon kemény, már láttam ezt a videót, szóval hogy is mondjam, sok mindent nem fogok hozzáfűzni, de azért próbálok rá reagálni, hogy is mint megyen ez a dolog. Szóval előre felveszem a dolgokat. Hát szerintem kezdjük is. Szevasztok! Kijött a tavasz, megérkezett a jó idő. Gyerekek, megérkezett a jó idő. Tél alatt, mint a beigli, megnőttem. Na, csomó téma van gyerekek, először is szeretném megmutatni az időt. Elnézést. Legma, a másik meg kezdeném azzal a bulival, hogy Angliában volt egy 2 nehéz hónap, tehát apunak a kezei még mindig szarok. Ez az egyik. Apunak a kezén mindig szorok. A másik meg kiemelnék most 2 embert, megígértem nekik, beszélni meg majd megtanulok. Én is meg kell tanuljak. Beszélni nem tud, de... Beszélni nem tud, de... Jaj, gyerekek, bírom ezeket az embereket, akiket ilyen hülyeségeket csinálnak, hogy híresek legyenek. Na mindegy, nem is értem, hagyjuk, menjünk tovább. Szökik a málna. Szóval az első, Next Martin, beszéltem már vele, azt eléggé jó nyomja a gyerek, még szállító lett. Vágjátok. Nem vágom. Ne énekeljem, a szájba váglak. Énekel a szomszéd. Ne énekeljem, mert szájba váglak. Ja, semmi. Sziasztok, énekel a szomszéd. Kilövök egy könyököst az órának, gázol kifele. Szóval Next Martin, ő most szállító lett, nagy király, úgyhogy béke neked tesó. Én meg Brooklyn. Nem kell szállítónak lenni. Alvilág. A másik ember, akit kiemelnék, Akneimi barátom, nagyon nagy figura, ő nagy rajongom, úgyhogy Imikém, tudod, elszabadul, vége. Pusztít ez a láb, ostor ez a láb, ostor, csattad. Ostor. A másik, Akkor kijött a tavasz gyerekes, ostor lesz a láb. Úgyhogy ő január-február nagyon csendes volt. Gyerekek, már azt hittem belefutok egy leütésesbe. Elnézést gyerek, csak behozom a Kemény lett volna, függönyt. vettem volna Londonba azt. Arra van szükség. Nézd meg, várjatok, engem most fogom. Mi van? Repülne, mint a Superman. Na, szóval kemény lenne, mennék Londonba, aztán csak nyomnám a könyökösöket, azt... Állj, bocs gyerekek. FBI amúgy. Keres az FBI. Nézeget engem. Itt vagyok, ha fogjatok meg! Én is itt vagyok, tettem a függönyt arrébb Nem fele. mernek idejönni, hogy tudják, hogy elszabadul ez a kéz és halál, alvilág. Gyerekek, mit mondhatnék még? Most megint hozzam fel a Szíriát? Már unalmas gyerekek. De szét kéne nyomni mindent, fogni. Ilyen már most, de azért, mert itt elkezdesz beszélni fura nyelveken, azt hiszed, hogy honfoglalás lesz azért. Na várj. Azért, mert valaki elkezd beszélni külföldről, honfoglalás lesz. Tetszik, de nincs értelme nagyon gyerekek. Menjünk tovább. Mint a csapod, amikor megnyitod, hirtelen kiugran a sok málna, kiugrik. Málna. Igazából gyerekek, tavaszváró húsvéti videó ez, jön a nyuszi hamarosan, szétgázolom a nyuszit, összeütök a nyúllal, mi van nyúl, hol a tojás? Dick. Ennyi gyerekek. A másik komoly téma, amit szeretnék mondani, ami nagyon kemény, hogy nem lehet semmit kiírni Facebookra. Ez a legnagyobb gyereke. Kiírtam, hogy kedves muzulmán barátaink jó egészséggel szolgáljanak,
direkt nem hangsúlyozom ki, hogy dögöljetek meg faszopok. Ha ezt kirakom Facebookra megint, akkor az lesz, hogy megint elzavarnak, hogy na, tavasz baktáló, erigyél magadnak, azt akkor tudjátok, szét kell húznom a nózikat. Úgyhogy ez van gyerekek, a másik meg láb, alvilág elszabadul. Uff, mi van? Mi van? Hát letépem ezt a szar holisztert. Picsába. Mi van? Ez Mi a van? húsvéti videóm. Kellemes húsvéti ünnepeket, gyerekek. Tudom, hogy még nincs itt, de hát leszarom, nálam már Dick. Itt a piros tojás, hol a tojás? Dick. Na szavaztok gyerekek, Itt a piros tojás, hol a tojás? Hamarosan jön a nyári videó, nyári flashek. Csá, csumi. Pum. Na hát, mit is mondjak erre a videóra? Hát, gyerekek, ez a reakció videó elég jó sikeredett, csak nem tudom, hogy lehetnek az emberek ilyen hülyék, hogy ilyen videót feltesznek. Hát gyerekek, szakik a málna, szakik a málna. Meg hol a piros, itt a piros. Na jó van, nem is értem. Hát igen, azt akartam elmondani, azt gondolom a videó elején el is mondtam, hogy megvan gyerekek a 11 feliratkozó, szóval elértük a 10 feliratkozót, ami nekem egy elég nagy határ, és nagyon szépen köszönöm azoknak az embereknek, akik feliratkoztak és lájkolták és megtekintették a videóimat, szóval előre is nagyon köszönöm szépen a feliratkozást, szerintem el is köszönök, én Rekona voltam, sziasztok! És elfelejtettem mondani, hogy iratkozzatok fel és lájkoljátok a videót. Sziasztok!